Sziasztok! Elkezdjük az elődöntőket, jelen esetben az első fordulót. Ha esetleg nem láttátok a korábbi részeket és az elődöntőket, kattintsatok a fenti infokártyára, és egy lejátszási listán megnézhetitek ezeket. Ha kíváncsiak vagytok a bajnokság állására, iratkozzatok fel a csatornánkra, és ha a harangra is rákattintotok, értesítéseket fogtok kapni majd az új részekről. Ebben a fordulóban ismét két nagy múltú kutyafajtát hasonlítunk össze egymással, az olasz kánekorzót és a keletről származó közép-ázsiai juhászkutyát. Azért volt különösen nehéz dolgunk, mert a két fajta nagyon eltér egymástól, más a múltjuk, más a felhasználási területük, és még ráadásul a jellemük is. A félreértések elkerülése véget itt szeretnénk felhívni ismét a figyelmeteket arra, hogy ebben a bajnokságban 5 általunk kiválasztott szempont alapján hasonlítunk össze fajtákat. Nagyon fontos megjegyeznünk, hogy minden fajta és minden kutya egyed, értékes és különleges magában is. Minden kutyát speciális célokra szelektáltak, tenyésztettek ki, mindegyik másban igazán jó. Egy játékos versengés lefuttatásához azonban kellett egy szabályrendszer, ezért döntöttünk az 5 pontos értékelés mellett. A kánekorzó egy olasz masztív kutyafajta, aminek az eredetéről komoly viták dúlnak mind a mai napig. Van, aki az ókori Rómáig vezeti vissza a múltját, és az antik Canis pugnacis leszármazottjának tartja, mások szerint viszont a nápolyi masztív könnyedebb, mozgékonyabb verziója. Ez eldönthetetlen, de tény, hogy a kánekorzó nem most kezdte a karrierjét, az olasz vidék megbízható őrzővédő kutyája volt évszázadokon át, emellett nagy vadakra vadásztak vele. Relatíve későn el- és felismert fajta, az FCI csak 1996-ban ismerte el hivatalosan. Ma ezeket a lenyűgöző kutyákat őrzővédő, rendőrségi, nyomkövető kutyaként vagy családi kutyaként, kedvencként tartják. A közép-ázsiai juhászkutyát a közép-ázsiai sztyeppéken élő nomád pásztornépek tartották és nemesítették évezredeken keresztül. Talán az összes kutyafajta közül legkésőbb kerül civilizációs hatások alá, itt nyugodtan elmondhatjuk azt is, hogy szerencséjére. Ez az a fajta, amelyiket talán legkevésbé rontott meg a divat és a tömegtenyésztés, miatti civilizációs igény, talán a leginkább hasonlítanak az ősökre és azok erényeire az összes általunk ismert kutyafajta közül. Feladata a hatalmas vándorló nyájak őrzése volt az őket fenyegető ragadozókkal és emberekkel szemben. A most Oroszországhoz, Kazahsztánhoz és Kirgizisztánhoz tartozó területekről származik, ahol a nyájak őrzése mellett kutyák elleni harcra is használták évezredeken át. És akkor, a bevezető után jöjjön az 5 pontos értékelés. 1-es, az elrettentés erőssége. A közép-ázsiai juhász egy hatalmas termetű, ősi pásztor kutyafajta, elrettentési ereje átlagon felüli. 60-80 kiló körüli hatalmas termete láttán az emberek szabályosan lefagynak, ezt sok alkalommal volt szerencsénk látni. A kánekorzó is nagy termetű, 50-60 kiló körüli méretével és többségében sötét, néha tigriscsíkos színével, ösztönösen félelmet vált ki az átlagemberből, kevesen vannak, akik állni tudják éber, átható tekintetét. Eddigi tapasztalataink alapján azonban ebben a körben a közép-ázsiai juhásznál érezzük az előnyt. Kánekorzó, közép-ázsiai juhász 0-1. 2-es, az ugatás erőssége, a harapás ereje. A pásztor kutyák, így a közép-ázsiai juhász harapási erősségével kapcsolatban nem léteznek hiteles mértadatok, csak becslések. Test és fejméretük alapján 450-550 PSI közötti becslési értékeket találtunk. A kánekorzóval kapcsolatban meglepő adatokra leltünk, és mivel kételkedtünk ezekben, ezeknek több helyen utána kellett néznünk. Minden általunk csekkolt forrás, szám szerint 4, 600-700 PSI közötti erőséget állapít meg a mérési eredmények alapján ennél a fajtánál. Mindkét fajta ugatási erőssége mély, erőteljes és igen nagy mértékben riasztó hatású. A talált adatok alapján ebben a körben minimális előnyt érzünk a kánekorzó részéről. Kánekorzó, közép-ázsiai juhász 1-1. 3-as, a képezhetőség. A kánekorzó értelmes és intelligens fajta, általában jól képezhető különféle célokra.
maszti fősei miatt hajlamos a makacságra és az önálló tevékenységre, megfelelő kezekben azonban kifejezetten jól irányíthatóak, igen emberközpontúak, Olaszországban például rendőr és szolgálati kutyaként is használják, mind a mai napig. Más nagytermetű pásztorkutyákhoz hasonlóan a közép-ázsiai juhászok esetében is komoly elvárás volt, hogy teljesen önállóan döntsenek, még akkor is, ha a gazda nem volt a közelben. Elsősorban területőrzésre, másodszorban személyvédelemre kiválóak, az ehhez szükséges készségeket, képességeket a génjeikben hordozzák. Önállóságuk miatt a nyugati típusú munkakutya képzésre kevéssé, kismértékben alkalmasak. A képezhetőségben a Kane Corso nyert, Kane Corso, közép-ázsiai juhász, 2-1. 4-es, az egészség és az élettartam. A közép-ázsiai juhász esetében semmilyen, a fajtára jellemző betegség nem ismert, hatalmas ellenálló képességű fajta, ami elsősorban annak tudható be, hogy modern tenyésztésére nagyon későn került sor, így elkerülték a beltenyésztésből származó problémák. A közép-ázsiai juhász átlagos élettartama magas, gyakran előfordulnak közöttük 13-15 éves egyedek is. A Kane Corso sajnos egyre népszerűbb, ezért beindult a tömegtenyésztés. Ennek következtében jellemző körükben a diszplázia szinte minden formája, az epilepszia és az allergiák. Jellemző élettartama 10-12 év. Itt egyértelmű a közép-ázsiai juhász előnye, Kane Corso, közép-ázsiai juhász, 2-2. 5-ös, család és gyerekek. A közép-ázsiai juhász nem ideális családi kutya, tudjuk, vannak kivételek, de ez nem igazán jellemző. Más, nagy, keleti pásztorkutya fajtákkal ellenben azonban a közép-ázsiai sokkal toleránsabb a családtagokkal, szeret a háttérből figyelni, nem vágyik állandó közelségre és testi kontaktusra, mint a masztiff fajták, de ettől még nem nevezhetjük ideális családi kutyának. A Kane Corso sok tekintetben kétarcú vagy dupla jellemű kutya, amellett, hogy félelmetes harcos, végtelenül kedves és ragaszkodó társ. A gyerekeket maximálisan jól tolerálja, a kutyavilág egyik legcsaládcentrikusabb fajtája. Ennél a pontnál a Kane Corso élvez előny. Kane Corso, közép-ázsiai juhász, 3-2. Hangsúlyozzuk még egyszer, az ebben a bajnokságban használt 5 értékelési szempont alapján a Kane Corso jut tovább. Le a kalappal azonban a közép-ázsiai juhász előtt, ami az általunk talán leginkább tisztelt kutyafajták közé tartozik. A következő fordulóban két német fajta, a német munkakutya tenyésztés csúcs termékei állnak majd szemben egymással, a német juhász és a Rottweiler. Ha szeretnétek elmondani a véleményeteket és szavazni, most kattintsatok a fenti infokártyára. Ja, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra, köszönjük szépen a figyelmeteket!